A kutyagazdiknak érdemes lesz, jó reggelt kívánok, a következő percekben nagyon jól figyelniük, hiszen állítólag egy új törvénytervezet alapján 150 000 forintos bírsággal sújtatják azokat a kutyagazdikat, akik póráz nélkül sétáltatják a kutyusokat. Ezt megelőzhetik majd állítólag azzal, hogyha egy ilyen vizsgán átmegy a kutya vagy a gazdi. Vendégeim a témával kapcsolatban Korom Gábor, a Tükörmódszer alapítója, ő itt áll a Gábor, aztán Óbert Mária, a Városi Kutyavizsga projekt fejlesztés vezetője. Mária most föltette a karját, és egy esernyő van nála, és velünk van Csonka Berta, az EB-OVO Egyesület elnöke. Jó reggelt kívánok, kezét csókolom mindenkinek, hogy elfogadták a meghívásunkat. Mindjárt kezdjük egy helyzetgyakorlattal, hogy melyik kutya menne át mondjuk a vizsgán, például amelyik szót fogad a gazdájának. Mária, mutasson valamit, és mondja közben, hogy mi a feladat. Például, hogy semleges legyen különböző olyan ingerekre, az fontos a kutya, vagy a gazda tudja kezelni, amivel találkozhat az utcán esetleg. Kinyílik az ernyő, így van, ilyen például egy ernyő. Meg. Igen, tehát hogy nem mutasson félelmet, vagy felesleges agressziót a kutya, hogyha egy ernyő kinyílik mellette. Jól lehet látni, hogy a fekete kutya kicsit érzékenyebben reagál, de a gazdánál keres menedéket, tehát abszolút belefér abba a kategóriába. Ugye nem semleges, de teljesen jó. Mikor nem menne át Gábor a vizsgán, hogyha mondjuk megtámadná, vagy nekiugrana annak az embernek, akinek kinyílik az esernyője? Alapvetően harmonizálnia kell a városi környezetén. Azt gondolom, hogy vannak tűréshatárok, tehát teljesen normális dolog az, hogy érzékeny kutya a környezeti ingerekre érzékenyebben reagál, de nem szabad, hogy kicsúszson a kontroll alól. Na várjon, most ezt a módszert önök dolgozzák ki? Ez nem egy módszer. Ez nem egy módszer. Itt mi most egy vizsgának a felállításán tevékenykedünk, ami tulajdonképpen arra szolgálna, hogy a városban ne lehetetlenítsék el a kutyatartók, illetve a kutyák helyzetét, mert ugye élhetetlen úgy egy város, hogyha a kutyát nem lehet elengedni. Igen, tehát ugye önök is törekednének arra, hogy a kutyák póráz nélkül is menjenek, de ez át kell menniük valamilyen vizsgán. Alapvetően a kutyagazdikra mi jellemző, Berta? Ugye ön az ő szempontjukból próbálja majd itt körülírni ezt a helyzetet. Úgy gondolom, hogy a kutyák gazdiknak két csoportja van, az egyik a felelős, és a másik a kevésbé felelős, és mi szeretnénk a felelős gazdikat megerősíteni abban, hogy olyan jogokat, előjogokat kaphassanak, amitől majd a nem felelős kutyatartók is kívánni fogják azt, hogy egyre felelősebbek legyenek. Tehát bizalmat szeretnénk építeni, tulajdonképpen ez a vizsgarendszer, ez egy bizalomépítő lehetőség. Na most figyeljenek rám, nekem van egy molly kutyám, úgy fogadtam örökbe. Ő például, amikor póráz nélkül sétálunk, minden emberhez szeret oda menni, csak itt szaglászik, meg mindig azt akarja, hogy megsimogassák. Kezemben van egy labda, mondjuk én a városban mindig labdával járkálok, és így dobálom a labdát, meg így csinálok, akkor jó a kutya, akkor jó fej a kutya, hogyha nem ugrik rá a labdára, mondjuk? Így van, benne van ez is a vizsgában, a kaja is, amit kiszórtunk, illetve az is, igen, hogyha guruló labda van előttük, arra, ha reagál is rá a kutya, akkor is nem, letiltható, nem, ugye? Lehet látni, a fehérbe reagált rá, nem. Toruk, nem. Na most lehetnek a kutyának is rossz napjai, Gábor. Toruk. Mi van akkor, hogyha mondjuk átmegy a vizsgán, de mondjuk valamelyik nap rosszul ébred fel, aztán mégiscsak ráugrik valakire? Azért alapvetően a vizsga nem egy 100%-os védelmet jelent. Amikor megszerzem a jogosítványt, akkor az egyértelműen nem azt jelenti, hogy innentől kezdve nem fog hibázni, az azt jelenti, hogy ismerem a szabályokat, ismerem azt, hogy hogyan kell közlekednem. Itt is gyakorlatilag erről van szó. A vizsga megszerzésével a gazda és a kutya páros ad egy képet arról, ad egy bizonyítást arról, hogy ők tudnak a városba harmadikusan élni. Biztos nagyon jól ismeri a kutyagazdiknak a lelkületét. Ön szerint majd minden egyes kutyatulajdonos Magyarországon ezt a vizsgát leteszi, és nem inkább kockáztatni fogja az esetleges büntetést? Szerintem, hogyha könnyű megoldás lesz, akkor meg fogja ezt tenni. Úgy hiszem, hogy autót is úgy vezethetünk, hogyha van egy jogosítványunk, hogyha lehetőségeket ajánlunk fel nekik azzal, hogyha megszerzik ezt a vizsgát, motivációs eszközként használjuk, akkor úgy gondolom, hogy egyre több gazdi ezt szeretné, és ez egy normává válik. Az lenne a cél, hogy ez legyen a norma. Mondjuk azért lenne pár autós, akinek visszakérném a jogosítványát, függetlenül attól, hogy egyszer letette mondjuk a vizsgát. Mária, hogyha van arra figyelme, akkor egy-két ilyen tipikus helyzetet most az esernyőn és a labdán kívül említsen nekem, hogy mitől lesz majd, vagy mitől megy át a kutya a vizsgán.
Gyertek vissza. Például van benne emberre való semlegesség, tehát megnézzük azt, hogy síró baba, ami ugye effektív egy normális baba lesz, tehát nem egy élő baba, arra, hogy reagál a kutya. Akkor megnézzük részeg emberre, hogy reagál, tehát valaki eljátsza ezt a szituációt. Mozgó tárgyakra, mint a labda, meg különböző plüss ilyen zsákmányokra, hogy reagál. Tehát ezek mind. Csak tudják, van egy fontos helyzet, amiről még önök nem beszéltek, Gábor, amikor kutya kutyával találkozik. Na, ez egy különleges helyzet, mert ugye mindig mást váltanak ki a kutyák egymásból. Talán a mi szempontunkban az egyik legerősebb motiváció. Bertolt beszélt a felelősségről, felelős és nem felelős kutyatartókról beszélhetünk, és a nem felelős kutyatartó általában bármilyen furcsa, de a felelős kutyatartót, illetve a kutyát veszélyezteti a leginkább. Hiszen az a kutya még agresszió problémával megtámad egy másik kutyát, az nagyon nagy gondokat okozhat. Közben mutatjuk, az egyik kutya bemegy a stúdióba mindjárt, hát ő csak érdeklődik. Gyere vissza! Hát nagyon... Nem akar visszajönni. Tehát gyakorlatilag a vizsgának egy nagyon fontos része, mint hogy itt is látjuk, hogy a kutyák együtt vannak. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek hozzánk. Ha majd kidolgozzák ezt a végleges fix vizsgarendszert, akkor tegyék már azt meg Gábor, meg Berta, hogy visszajönnek, jó? Köszönjük. Én fogok önökkel akkor is beszélgetni, megígérem. Köszönöm szépen, hogy itt voltak. Köszönjük, hogy itt lehettünk.